Szilágyi Ákossal beszélgetünk, és a döntő nap előtt állunk. Nálatok még este van, mindjárt mentek pihenni, amikor mi beszélgetünk. Mi már hétfőre virradva beszélgetünk veled, és nagyon várjuk már az estét, hogy lássuk a döntőket. És hát főleg a női és a férfi döntő lesz igazán izgalmas a számunkra. Sikerült bejutnod a döntőflightba, harmadik helyen várod az utolsó napot az egyéni versenyben. Hogyan érzed magad 3 nap után? Hogy sikerült összerakni eddig ezt a versenyt? Fizikálisan nagyon jól érzem magam, szerintem jól készültem föl, nyilván focilag, meg futgolfilag is. Mentálisan lesz biztos, hogy a döntő kis dolgok holnap. Nagyon hosszú 3 napon vagyunk túl, plusz a 2 gyakorló nap utazással együtt, hogy az lesz biztos, hogy a döntő, legalábbis nekem. Remélem, hogy egy nagyon jó 18-al tudom zárni, és a 2 magyarhoz csatlakozni. A két magyar alatt Lengyel Bélát és Bacskai Bencét Igen, érted? igen. Hogy elmondjuk a nézőknek, ugye a két magyar világbajnok. És hát van egy érdekessége egyébként, pont azt néztem, hogy ugye az a Gonzalo Novosad vezeti a versenyt, az az argentin fiatal ember, akivel Bence nagy csatát vívott 3 éve a döntőben. És Igen. a másik érdekessége, hogy eddig csak argentin és csak magyar világbajnoka van a férfi mezőnynek a futgolf történetében. Ugye az Reméljük marad is így. reméljük marad is így. Az a pálya, amit játszotok az utolsó napon, az mennyire fekszik neked, hogy jött ki a lépés ott neked? Én második nap játszottam rajta, az első napot ugyanott játszottam, amit ma, az nekem nagyon tetszett. A holnapi pálya az egyel nehezebb mindenkinek, sokkal rosszabb egy minőségű pálya, ahol nagyon óvatosnak kell lenni, de ugyanúgy játszottam egy normális kört, kivéve 1-2 lyukat, ahol belehibáztam, és az büntetett, de azon kívül egy ugyanolyan stabil játékot játszottam, próbáltam a saját játékomat követni. Igazából, hogyha egy ugyanolyan stabil játékot tudok holnap nyújtani, azzal nagyon elégedett leszek. Ilyenkor hogyan készülsz egy döntőnapra, mert azért van benne rutinod, akár világbajnokságon, de akár olyan nagy versenyeken, amiket megnyertél, akár egy major tornát is már, ugye? Tehát, hogy mi az, ami ilyenkor relaxációban, edzés munkában, úgymond bármiben, ami te vagy, és amit követsz ilyenkor? Igazából az biztos, hogy segít, hogy ugye már egyszer lejátszottuk ezt a pályát, ugye Orlandóban más volt, hogy mi négy különböző pályát játszottunk, szóval nem tudtuk, mire várhatunk, vagy mi fog történni. Ezt a pályát ugye már egyszer lejátszottuk, ezért azért sokkal jobban és nyugodtabban tudok oda menni, mert tudom, hogy egyszer már lejátszottam, tudom, mit csináltam, tudok, mit hibáztam, mit csináltam jól, és azt ugye próbálom megismételni. Igazából csak azon fog gondolkozni, ugye, hogy próbálom lejátszom a fejembe a holnapi napot, és nyugodtan kimenni, tudom, hogy amit tudok játszani, és hogyha az elég lesz, akkor elég lesz, ha nem, akkor sajnos nem, de azt ne rajtam múljon, hogy miattam nem nyertem meg. Más a lélektana, gondolom annak, amikor úgy mész neki egy döntőnapnak, hogy üldöző vagy üldözött, hiszen más a lélektana annak, amikor valaki az első helyet kell, hogy megtartsa, és más, amikor valamilyen nyomást próbálsz mondjuk akár a harmadik helyről ugye te véghez vinni és nyomást gyakorolni, ugye 2 rugás van köztetek az első helyen álló Gonzálóval. Ilyenkor milyen apró kis trükkök, segítségek van az ember fejében, hogyan lehet ezt a nyomást úgy gyakorolni, nyilván ugye a verseny adta keretein belül, hogy a másik esetleg elbizonytalanodjon, hiszen láttuk ugye Bacskai Bencénél is, hogy napról napra hogyan őrölte föl annó az ellenfeleit Orlandóban, és hát nem ő vezette a versenyt, de hát a legvégén odaért. Igazából én szerintem a saját játékomat kell, hogy játsszam. Nagyon nem tudsz
semmit befolyásolni, mert tényleg ez a pálya, ami holnap fogunk játszani, nagyon tud büntetni. Egy-két lyukon nekem volt a tegnap előtt, vagy tegnap egy olyan patom, ami egy 4 méteres patom volt, birdieért kihagytam, kidobta a lyuk, és bementem a vízbe, szóval nagyon, nagyon büntető egy pálya. Igazából, hogyha a saját játékomat játszom, akkor csak várok arra a pillanatra, hogy valaki hibázzon előttem, de én biztos, hogy nem fogom megpróbálni azt, hogy jobban megyek a lyukra, vagy jobban próbálom az eredmény után menni, mert akkor abból csak baj lesz, hanem a saját játékomat szeretném játszani, és egy stabil játékkal szeretnék bejönni. Legyen így, nagyon várjuk a döntő estét, és drukkolunk neked is, meg az egész csapatnak, jó pihenést nektek. Köszönöm szépen!